2 sounds and 1 letter, one of the main problem of the Hungarian writing system. I am lucky. In the Hungarian language, a single letter, the so-called letter E, is used for 2 completely different sounds because during the language reform, they used a dialect where they could not distinguish between them. Yet, the famous O's, the use of O instead of certain E sounds, from the SZEGED region distinguishes precisely these 2 sounds, just in a more audible way. Because of this, the word mentek literally has 4 meanings, they went they saved someone they are exempt from something and I save someone It really makes a big difference, if someone can use O's or can hear the 2 types of E sounds, their life is much easier in spoken language. A for gelants pontos hatter angolal, ha magyaris not kelin valakin hogi az angolal olva sonarkis telgisen tista legionazenialis mentek peldad, it van anilvtani lebontasa, they went megi multidj, k mentek, they saved someone meant multidj, k mentek, they are exempt meant meleknev tob sama, k mentek, I save someone meant gelanidj, hataros atlan ragazazban, en mentek, I am lucky, because my mother could pronounce, thus, taught me how to pronounce the 2 different E sounds. However, without the famous, but not accepted by the common Hungarian language usage, O, hurt, sound, which eased my life and communication. Here is a sample to practice that important 2 E sounds. Tájékoztató tovább érdekezésettől a rendszerű ügyészség és a nyomozó hatóság itt arra várni ellen, hogy a sértőt a vagyoni érdekelt és egyéb érdekelt, vagy ezek segítségének a segítésének a nevét, születési nevét, születési helyét és idejét hagyja. El nem tudom elolvasni. Anyja nevét, államfondásában, személygyorsító okmányának számát, lakcímét, értesítési címetének is, de én nem adom annak neki tartozási helyét, értesítési címét, igaz elektromos előrendetéségét zártan kezeljék. Személyes adataim zárt kezelését kérem, nem kérem. Itt van egy izé, hogy amit kérem. Te bőrködjük után semmit? Nem, csak olvas fel a 4 kérdést. Jó, de meg kell keresnem. Adataim, névfizetési Milyen adatok vannak? Név, anya, név? Név, születési helyidő, anyja neve, állampolgárság, lakcíme, foglalkozása. Jó. Azért ezt felírod? Hát most veszi. A feljelentettel vagy a sértettel rokoni viszonyban van-e, az ügyben másokból érdekelt, hogy elfogult-e. Figyelmeztetem, hogy a B171 paragrafus alapján a tanúvallomást megtagadhatja a terhelt hozzátartozója. Figyelmeztetem, hogy a BE 172 paragrafus zárójel 1 alapján, aki magát vagy hozzátartozóját bűncselekmény elkövetésével vádolná, az ezzel kapcsolatos kérdésben a 2-es zárójeles bekezdés esetét kivéve a
tanúvallomást megtagadhatja akkor is, ha a tanúvallomásra terhelt hozzátartozójaként nem tagadja meg, vagy a kérdéses bűncselekmény miatt, ha az eljárás vele szemben megszüntették, vele szemben feltételes felfüggesztését alkalmaztak, vagy büntetőjogi felelőssége már jogerősen elbírálták. A tanúvallomást egyetlen bekezdés alapján nem tagadhatja meg az, aki a kérdésre adott válaszol önmagát. Olyan bűncselekmény elkövetésével vádolná, amely miatt az ellenetet feljelentést a 382 paragrafus zárójel egy bekezdése alapján elutasították, így a vele szemben az eljárást a 398 paragrafus 2-es zárójeles bekezdés C pontja, vagy a 399 paragrafus 1-es zárójeles bekezdése alapján azt szüntették meg. A BTK különös része alapján a hatósággal történő együttműködése folytán nem fordított. Hát szerintem hosszú. De azt nem kell felolvasnod, csak a kérdést. De tudni akarom, hogy még mit. De akkor ne hangosan olvasd. Tanúvallomással a vallomástétel megtagadásával kapcsolatban figyelmeztetést megértettem, a vallomástétel megtagadom, nem tagadom, stb. Tanúvallomást. Tehát meg is tagadhatnák, figyelmeztetem, tagadom, stb. Nem hallgathatok ki. Tolkient a védő alól, amiről vádként szerzett tudomást, vagy mint a terheltel védői minőségben közölt, B. az egyházi személy és a vallási tevékenységi szervezet vallási szervezetes hivatásának lévő tagja alól, ami a hivatásánál fogva a titoktartás kötelezettsége áll fenn. A testi és szellemi állapota miatt nyilvánvalóan nem várható helyes vallomás. Tehát az nem tehát te nem is hallgatható, hogy akitől a testi vagy szellemi állapota miatt Hát azért miért ne tudnák megadni a választ? Várható helyes vallomás. Ha én nem olvasom már, akkor ne tudod megadni a választ, kész. Azért akartak beidézni. A minősített adatról, aki a háztartási kötelezettség alól nem kapott figyelmet. Válasza, azt mondja, a BL 170 paragrafus. Ezt ne olvasd fel. És valaki még nem tudom olvasni. Már nem is tudom voltam. Ezt a figyelmeztetésre? Nem, csak a 7 kérdést. De ahol vannak a... Honnan tudjam? Azt mondja, a BL 412-es felkerülés B. A pontja alapján tájékoztatom, hogy egy ügyészség közvetítői eljárás lefolytatása
céljából felfüggeszteti az eljárásban gyanúsított illetve Jó, ez sem érdekel. sértett közvetítő eljárás lefolytatását indítványozta, vagy ehhez hozzájárult. Tanulvallomása van itt egy ilyen. A kérdés, kérem, nyilatkozzon, azt most így Hallom. nem jó. A kérdés, kérem, nyilatkozzon a 1098 Budapest Leperes Erdő utca 30 szám 3. lépcsőház 3. emel 12. ajtó alatti Lakás. alatti címről, mitől meddig lakott az ingatlanban. Jó. Ön az ingatlanban életvitelszerűen tartózkodik? Ugyanannyi. Az ingatlan az ön tulajdonában áll, hogy Igen. ön albérlője volt az ingatlannak? Amennyiben nem az ön tulajdonában volt a lakás, kérem, nyilatkozzon arról, hogy kinek a tulajdonában van, volt az ingatlan. Igen. És akkor ide kell írni a tanulválaszát. Ennyi az egész? Na, akkor utána Igen. jó, hogy vagy második kérdés. Kérem, nyilatkozzon arról, hogy mikor és hogyan értesült arról, hogy a Budapest, hogy a 1098 Budapest Leperes Erdő utca 30 szám 1-es lépcsőn 3. emel 12-es ajtó alatti állandó lakcímét érvénytelenítették. Kérem, nyilatkozzon arról, hogy ön Igen. tudott-e az érvénytelenítésről, illetve hogy beleegyezette abba, hogy az érvénytelenítés, hogy érvénytelenítsék, Jó. beleegyezette. Azóta ön kérem, ön utána nézett az érvénytelenítés Igen. okainak. Jó. Mit tud nem tudom se. Mit tud elmondani, van majd beírva. Jó, mit tud elmondani? Jó, eláírom a Lévai Évát. 3. Mit tud elmondani az érvénytelenítésről? Harmadik kérdés. Kérem, nyilatkozzon arról, hogy kapott-e valamilyen iratot, értesítést arról, hogy a Budapest 1098 Budapest Leperes Erdő utca 30 szám alatti címet érvénytelenítették. Igen. Ez a harmadik volt, Igen. a negyedik meg az ügyben. Az ügyben esetlegesen azóta felmerült releváns információval kapcsolatban nyilatkozó. Jó. Felmerült releváns információval kapcsolatban nyilatkozzon. Jó. Nagyon szépen köszönöm, csak ennyi kell rám. Most ezeket jegyezted? Visszahallgatjuk.